Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a narcisztikusok határtalan makacsága. A narcisztikus személyiségzavar egyik leginkább megterhelő aspektusa a neheztelés, a makacság, rendkívül makacs emberek kötik az ebet a karóhoz, ez a mentalitásuk. Ebben a videóban arra keressük a választ, hogy miért és hogyan alakulnak ki náluk ezek mondhatni, hogy milyen gyökerező sérelmek, de miért olyan nehéz ezeket a sérelmeket elengedni egy narcisztikusnak. Sokaknak ismerős ez, akik éltek már narcisztikussal, hogy nem tudnak elengedni sérelmeket. Tehát mi az, amit csinálnak ilyenkor a narcisztikusok? Hát a sérelmeket, vagy vélt sérelmeket időről időre, de felhánytorgatják, tehát állandóan visszatérnek a korábbi sérelmeikhez, láthatóan nem tudnak ezeken túllépni, magadtságuk az határtalan. Mielőtt viszont belekezdenék ebbe a videóba, fontos megemlítenem, hogy természetesen nem minden nehéz természetű makacsember narcisztikus, nagyon sok makacsember van, nagyon sok nehéz természetű ember van, akik nem narcisztikusak. A narcisztikus személyiségzavar az, mint tudjuk, sok specifikus jellemzőt takar, vagy aki nem tudja, hogy mik ezek a sok specifikus jellemzők, azok nézzék meg a korábbi videóimat ebben a témában, több mint 250 videón van már feltöltve. Mint tudjuk, a narcisztikusok nagyon is küzdenek az érzékenységgel, a kritika és a negatív visszajelzésekkel szemben, ami oda vezet, hogy minden ilyen élményt azt egy súlyos, személyes támadásként érzékelnek. Tehát náluk van egy ilyen túlzottan védelmező hozzáállás, ez pedig erőteljes érzelmi reakciókat vált ki, amelyek sokáig fennmaradhatnak, és makacs neheztelésként rögzülhetnek náluk. Tehát az érintettek azok hajlamosak a sérelmeket, vagy a vélt sérelmeket a saját sértettségük bizonyítékaként felhasználni, ami megerősíti az önvédelmi mechanizmusaikat, és tovább táplálja a kialakult konfliktusokat. Ott van náluk először is ez a nagyfokú érzékenység a kritikára, mint tudjuk, a narcisztikus személyiségzavarban szenvedők, azok jellemzően rendkívül érzékenyek minden olyan megjegyzésre, minden olyan cselekedetre, amely számukra valamiért kritikaként értelmezhető. Ez az érzékenység náluk, ez egy összetett belső dinamikából ered, amelyben ott van a mélyen gyökerező, alacsony önértékelés, a traumatizált gyermek, és ott van a felfújt, idealizált énkép, ez lenne ugye a hamis én, tehát egymás mellett ez a kettő, ez ott létezik bennük. Túlkompenzált énkép, azaz a hamis én, viszont mint tudjuk, ez a kép ez nem reális, ez nincs összhangban a valósággal, a hamis én a narcisztikusoknak az istene. A hamis én mögött pedig egy traumatizált, félelemtől ledermedt gyermek van. A hamis én pedig ennek a félelemtől ledermedt gyermeknek a védelmezője. Ennek a ledermedt, traumatizált gyermeknek nincs egészséges önbecsülése, nincs önértékelése, vagy ha van, akkor rendkívül alacsony. Tehát van itt egy nagyon nagy feszültség, egy kettősség. Ott van a traumatizált gyermek, és ott van a hamis én, az istene. A hamis én, aki tökéletes, aki isteni, aki bátor, aki erős, aki halhatatlan, aki mindentudó, és ott van a traumatizált belső gyermek, akinek identitás magja sincs. Ez a feszültség, ez viszont arra készíti a narcisztikusokat, hogy folyamatosan védelmezzék és fenntartsák a saját magasra tett énképüket, hiszen a hamis én biztosítja számukra, hogy tudjanak funkcionálni a világban, miközben rendkívül sebezhetőek maradnak minden olyan külső megítélésre, amely ezt az énképet, tehát a hamis ént, az istenüket fenyegeti vagy megkérdőjelezi. A hamis ént azt nem lehet megkérdőjelezni, hiszen a hamis én az minden szempontból tökéletes. És mivel a hamis én a védelmezője a traumatizált belső gyermeknek, ezért foggal, körömmel, de védeni kell. Nem omolhat össze a hamis én. Amikor viszont a narcisztikusok kapnak valamiféle negatív visszajelzést, akkor megfigyelhető, hogy gyakran egy aránytalanul nagy fenyegetésként élik meg azt, mintha ez egy közvetlen támadás lenne a személyes értékük ellen. A narcisztikusoknál mondhatni azt, hogy tehát minden kritika, a milyen gyökerező bizonytalanságaikat célozza meg, mindent, ami nem a hamis én, hanem a traumatizált belső gyermek. Ebben a kontextusban a sérelmek náluk azok nem egyszerűen holma kis bagatel kis incidensek, hanem nagyon mély, érzelmileg töltött események, ami a traumatizált belső gyermekhez kapcsolódik. Ennek következtében a narcisztikusok nagyon is hajlamosak lehetnek ezeket a sérelmeket hosszan, mélyen magukban tartani, és nagyon gyakran újraélik ezeket a negatív eseményeket. Tehát minden itt halmozódik bennük, tehát a sérelmeknek a folyamatos felhalmozódása az egy jelentős érzelmi terhet jelent számukra, ez pedig megnehezíti, hogy hatékonyan kezeljék és megértsék a saját érzelmeiket, és ezáltal
akadályozva is őket abban, hogy tisztázzák a félreértéseket, helyrehozzák a kapcsolataikat. A hamis én védelme és a belső traumatizált gyermek közötti állandó belső küzdelem alakítja ki a narcisztikus emberek életében a viharos és konfliktusokkal teli kapcsolatokat. Nem olyan egyszerű ez a téma, de akkor vegyük át egy kicsit megint. Tehát ott van náluk ugye a tökéletes énkép. Ezt mindenáron fenn kell tartaniuk. A narcisztikusok rendelkeznek ezzel az idealizált énképpel. Ez lenne a hamis én, magukat hogyan látják, tökéletesnek, hibátlannak, istenszerűnek, minden tudónak. Ez az énkép náluk, a hamis én, ez egy védelmi mechanizmus, ez az, ami elrejti a mélyen gyökerező bizonytalanságaikat és az alacsony önbecsülésüket, a traumatizált belső gyermeküket. És amikor ez az énkép fenyegetve érzi magát, például jön egy kritika vagy akármilyen konfliktus, a narcisztikusok ilyenkor makacsul ragaszkodnak a saját nézőpontjukhoz, elutasítva minden olyan perspektívát, amely ellentmond az önmagukról kialakított, idealizált énképüknek. Ez az idealizált énkép, ez a hamis én, ez istenszerű, gondolja ezt a narcisztikus, hogyan merészeli egy ilyen mezei halandó ember megkérdőjelezni az ő tökéletes, idealizált énképet, hogyan veszi a bátorságot erre egy halandó ember. Mondja azt a narcisztikus, hogy én tökéletes vagyok. Tehát van a narcisztikusoknál ez a tökéletesség mítosza önmagukról, és ennek a mítosza alapján, tehát a tökéletesség mítosza alapján a narcisztikusok számára a beismerés, hogy ők hibáztak valamiben, vagy valamit nem jól tudtak, vagy éppen az, hogy változtatniuk kellene a viselkedésükön, hát az nincs ilyen náluk, tehát az elképzelhetetlen. A narcisztikusoknál ez a nagyfokú rugalmatlanság, ez nem csupán, ha sérelmeket súlyosbítja, hanem akadályozza a kialakult konfliktusok megoldását is, mivel a narcisztikusok énképe az nem tűri a hibázást, a sérelmeket, azt ők nem egy ilyen egyszerű, holmi kis nasz eseményként kezelik, hanem egy fenyegetésként a saját idealizált énképükre. Hogy valaki megmerte kérdőjelezni azt, ami tökéletes. És itt van náluk az elakadás a sérelmekben. Tehát van náluk ez a folyamatos törekvés a tökéletesség fenntartására. Ez oda vezet, hogy ők képtelenek túllépni a sérelmeiken. Ugyanis minden kritika, minden sérelem, amely ellentmond ennek a tökéletesnek vélt énképüknek, ez náluk nehezteléshez vezet, egyes sérelmeket, hát talán sosem tudnak végleg elengedni, nem tudnak rajta sosem túllépni, állandósult negatív érzés lesz bennük. Amit fontos a narcisztikusoknál megérteni, hogy ez az idealizált énkép, tehát a hamis én, ez nem csupán egy ilyen látszólagosan, túlzottan pozitív önértékelés, hanem ez egy komplex védelmi rendszer, amely mélyen gyökerező bizonytalanságokat és félelmeket rejt el a külvilág elől. Tehát elrejti a külvilág elől a sérült, belső, traumatizált gyermeket. A makacság, amellyel a narcisztikusok ragaszkodnak a saját tökéletességükhöz, így végső soron egy védekezési stratégia, amely megvédi őket a belső sebezhetőségektől, miközben jelentős kihívásokat állít fel az interpersonális, tehát a személyközi kapcsolataikban. A narcisztikusok makacsága határtalan sok esetben, ha megpukkannak, sem ismerik be a saját tévedéseiket, mivel ez ellentmond a saját idealizált énképüknek, a hamis énnek. Ennyit mára, én köszönöm a figyelmet, ha hasznosnak találtad, nyomj egy lájkot, csatornámra pedig több mint 250 videó van már feltöltve, lehet, hogy valamelyik kérdésedre megtalad a választ, nézz szét!